És ő több bizalommal is van, mint a kam. Igen, ő játszani akar. Fogd meg család nyugodtan. A Kronosszal együtt mondom, ő döngöli a Kronoszt, nem akar őt, fordítva, csak nem akarom, hogy a nagy ugri-bugriban most már a hasa olyan, hogy nem akarom, hogy véletlen csak játszásból megrúgja, vagy valami, akkor vetélés, tudod. Tehát már vigyázni kell rá. Apa, őre akarja. Igen, de még nem olyan nagy a hasa, most napról napra nő a hasa. Már picike is nő benne. Igen, nőnek benne. Gréta! Gréti, gyere! Gréti! Gréti, most miért vagy a kölyök? Szereti a kölyköket egyébként. De akkor még nem engedhetjük ki. De én nem akarom, hogy egyszerre sok kutya legyen elő, hogy tudjak rátok jól figyelni, hogy éppen mi történik. Igen. És mindenki. Hoztál labdát nekem? Hoztál Nekem labdát? kell rátok vigyázni. Grétike, odaadod? Odaadod? No, mi Mehetsz? adunk? Na ilyet, egy ciklon vagy egy banya mellett ilyet nem csinálsz, mert mikor nyúlsz már, akkor megfogja a kezedet, abban a pillanatban. De meg fogom mutatni, majd leültök a székekre mozizni, és a ciklonnal bemutatjuk. Vele? Nem, ciklon egy másik. A ciklon a szörnyet meg ott van. Külön. Tehát Aki rámászik a picire? Nem, oda megy benne a szörnyetek. persze menne játszani, Réte de... lesz benne a szörnyetek.